Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Ha vártam mostanában terméket a Keychron-tól, nos, akkor az a mostani videóban szereplő V0 Ultra 8K volt. Ennek több oka is van, erre később részletesebben kitérek majd, de amondó vagyok, hogy nézzük is, hogy mit kaptam az Afterhours-tól, illetve hogy mit tud ez a numpad. A numpad doboza ezúttal is a jól ismert Keychron dizájnt követi. A külső borítón magáról a numpadról, valamint a banana kapcsolóról láthatunk fotót, emellett természetesen a V0 Ultra 8K felirat is helyet kapott rajta. A borítót eltávolítva a gyártótól megszokott fekete, kemény kartondoboz fogad minket, a tetején a Keychron logóval. Belül habszivacsok között találjuk a kábelt, egy USB adaptert, a vezeték nélküli adóvevőt, néhány szerszámot és csavart, a dokumentációt, valamint magát a V0 Ultra 8K-t. A tartozékok között régi ismerősök köszönnek vissza. Megkapjuk a kéknyelű fémcsavarhúzót, a szintén fémből készült keycap és switch kiszedőt, valamint 4 tartalékcsavart is. A fekete szövetborítású kábellel szintén többször találkozhattunk már az utóbbi időben. Mindkét végén USB-C csatlakozót találunk, a dobozban pedig egy USB-A átalakító is helyet kapott. A csatlakozón ezúttal is ott virít a 8K-s felirat, így aki játékra is használná a numpadot, annak ez biztos jó hír lesz. De térjünk is rá a főszereplőre, a V0 Ultrára, és arra, hogy miért is vártam már annyira ezt a numpadot. Az egyik legjobb billentyűzetes döntésem az volt, amikor évekkel ezelőtt megvettem a Q0-át. A munkám miatt egyszerűen nem tudnék numpad nélkül dolgozni, játék közben viszont teljesen felesleges számomra. Ennek köszönhetően új billentyűzet vásárlásakor sem vagyok rákényszerítve a teljes méretű modellekre, és nyugodtan választhatok akár egy TKL, vagy éppen egy 60%-os billentyűzetet is, attól függően, hogy éppen mi tetszik jobban. A Q0-val kapcsolatban azonban a legtöbb ismerősöm ugyanazt említette meg hátrányként, az árát. Ezen valamennyit javított a K0 Max megjelenése, viszont az már egy low profile modell volt, ami nem feltétlenül mindenkinek ideális választás. Ennyi év után azonban végre úgy döntöttek a Keychron mérnökei, hogy ideje kiadni egy normál műanyag házas numpadot is. Hogy erre miért kellett ennyit várni, azt inkább nem is firtatnám. Szóval itt van a V0 Ultra 8K, műanyag házzal érkezik, vezeték nélkül is használható, és az ára sem szállt el. A kicsit hosszabb felvezető után nézzük meg a részleteket. A 118x139 mm-es mérethez elől 22 mm-es magasság társul, keycapek nélkül mérve. A lényeg viszont a 316 g-os tömeg, ami részben a műanyag ABS háznak is köszönhető. Ez miatt eszközünk könnyedén félretehető, ha éppen nincsen rá szükség. A stabilitásról ugyanakkor a numpad alján elhelyezett 4 gumitalp gondoskodik, amelyek megakadályozzák az elcsúszást. Belül gyakorlatilag ugyanazt a felépítést kapjuk, mint a legutóbb nálam járt V6 Ultra 8K esetében. Több, a hangot és a gépelési élményt befolyásoló réteg is helyet kapott itt is ezúttal, valamint természetesen a gasket mount felfüggesztés sem maradhatott ki. A nagyobb gombok alatt ezúttal is alaposan megkent stabilizátorok dolgoznak majd. A nyák ezúttal 3 és 5 pin-es mechanikus kapcsolókat fogad, a ledek pedig déli tájolások. A Keychron új POM kapcsoló családja került ide is red, brown és banana variánsokkal. A nálam lévő 3,5 mm-es utonjáró POM banana taktilis kapcsolóról muszáj megjegyeznem, hogy nagyon jól sikerült. Mivel a numpadot jellemzően kicsit határozottabban, erősebben ütöm le, nagyon kijön, hogy mennyire jól is szól ez a full POM konstrukció. Összességében ez az új kapcsolócsalád nálam simán bekerült a kedvencek közé. Keycapekből a gyári Double Shot PBT szettet kapjuk a jól ismert OSA profillal. A felület enyhén érdes, a kopás állósága pedig kiváló. Ezek a keycapek nem engedik át a fényt, de egy numpadnál ez szerintem nem is igazán hátrány, hiszen azért ezt jellemzően mindenki vakon használja majd. A knob szintén az új dizájnt kapta, jól néz ki, kellően taktilis, és igény esetén akár cserélhető is.
A K0 Max tesztnél annó már említettem, hogy a vezeték nélküli használat mennyire jól sikerült annál a numpadnál, és ezt itt is csak meg tudom erősíteni. Személy szerint én a legtöbbet a gyári adóvevővel 2,4 GHz-en használtam, de természetesen adott a Bluetooth 5.3-as kapcsolat is, ha több eszközhöz szeretnénk csatlakozni. A háromállású váltókapcsoló a hátlapon található, közvetlenül az USB-C bemenet mellett. Ez utóbbin keresztül tudjuk majd tölteni, vagy vezetékesen is használni az eszközünket. A numpad világítása teljesen testre szabható, rengeteg fényjáték áll majd rendelkezésre, emellett a Perky RGB is támogatott. Sőt, a numlock visszajelző színét is külön módosíthatjuk majd a szoftverbe. A V0 Ultra 8K egy 1800 mAh aksit kapott, és a ZMK firmware-t használja, ami főleg az üzemidőre erősít majd rá. Ennek köszönhetően okos beállítások mellett kimondottan jó üzemidő érhető el, világítás nélkül akár 360 órát is kibír majd. Az eszköz bal oldalán 5 extra makrogomb kapott helyet, a felső sorban pedig további 4 szabadon programozható billentyűt találunk. Így gyakorlatilag bármit rá tudunk ezekre konfigurálni. Ezek a gombok, valamint a knob is teljes mértékben testre szabható, a jól ismert magyar nyelven is elérhető Keychron Launcher szoftverbe, ami böngészőből is elérhető, így nincs szükség külön szoftver telepítésére. Itt tudjuk módosítani a világítást, frissíteni a firmware-t, vagy akár a polling rate-et is átállítani. Munkára például az 1000 Hz-es érték szerintem bőven elég, cserébe így valamennyi üzemidőt is spórolhatunk, persze játékba ezt az értéket, ha akarjuk, akár feljebb is állíthatjuk. Nagyon sokszor hallom azt az érvet, hogy nekem muszáj egy full size méretű billentyűzetet vásárolnom, mert kell a numpad. Szerintem fontos felismerni, hogy egy különálló numpad is bőven elég lehet, sőt gyakran praktikusabb is. Egy jó minőségi numpad, mint a V0 Ultra is hosszú éveken át megbízható társ lehet a munkába. Előnye, hogy kényelmesen kéz alá pozícionálható, de ha nincsen éppen rá szükség, például játék közben, egyszerűen félretehető, így több hely marad az asztalon. És ami a legfontosabb, nem köt meg. Bármikor válthatsz egy másik billentyűzetre, legyen az mechanikus, Hall effect vagy TMR kapcsolós, a numpadod ettől még ugyanúgy használható marad, és ott lesz, amikor dolgozni kell. A Keychron V0 Ultra 8K-t ezúttal is az Afteros biztosította számomra, nálunk ez a termék körülbelül 27 000 forintos áron érhető el. Ha gondolod, vásárláskor használd a Péter P promóciós kódot, ezzel tudsz egy kicsit faragni a végső árból. A részleteket megtaláljátok a videó leírásában. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, hogyha kérdésed van, tedd fel, megpróbálok rá időbe válaszolni. Ha tetszett, akkor egy feliratkozás vagy egy like nagyon sokat segít a csatorna fejlődésébe, és ahhoz is hozzájárul, hogy a jövőbe új teszttermékeket kaphassak. Köszönöm mindenki segítségét, kellemes nyarat kívánok mindenkinek, találkozunk legközelebb is, sziasztok!